Sok szeretettel köszöntöm a kedves podcast hallgatókat, én Majó Márk vagyok a Promisz Egyesülettől. A mai napon a beszélgető társam Dobos Tímea, a Drogambulancia Alapítványnak az elnöke. Üdvözöllek itt a podcast beszélgetésünkben, Timi. Nagyon szépen köszönöm a meghívást, én is üdvözöllek, és a hallgatókat is. Rögtön vágjuk is a közepébe. Mi az, hogy drogambulancia? A drogambulancia az egy 33 éves szervezet most már, maga az alapítvány, de a drogambulancia, ami ellátó szerv, hát ő is 33 éves. 2019. decemberétől vagyok a Drogambulancia Alapítvány elnöke, és 2020. augusztusától vetettem bele teljes gőzzel magam ebbe a munkába. És azt láttam, hogy hát nem úgy jönnek a kliensek, ahogy jönni kellene, és hogy nem úgy zajlanak benne dolgok, ahogyan annak kellene, mert hogy ez a kérdés nem hangozhatna el 33 év után, hogy mi az, hogy drogambulancia, hogyha 33 év, vagy sok-sok éven keresztül ez úgy működött volna, ahogy kell működni. És akkor nyisszantottam, toldottam, foltoztam, és hát mára már elértük azt, hogy nagyon sok helyen hallanak rólunk, nagyon sok helyre hívnak bennünket, és nagyon-nagyon sok kliens csak úgy, mert hallott rólunk, oda telefonál és jönnek hozzánk. Egyébként az adatokból is látszik, hogy mennyivel többen ismernek bennünket. 2020-ban, egész évben 95 új kliens érkezett a drogambulanciára, aztán 21-ben ez már 136 lett, 22-ben 192, és 2023-ban már 339 új kliens érkezett jelentős hozzánk. Változás. És idén április végig ez a szám már 88 új kliens és 4 hozzátartozó, tehát folyamat. Mindig meg szokták kérdezni, hogy ez azt jelenti, hogy ennyivel nőtt a drogfogyasztók száma? Bennem is felmerült, hogy én is megkérdeztem volna, hogy egyébként erre van statisztikátok, tehát hogy most tényleg ennyire megemelkedett a fogyasztóknak a száma, vagy csak egyszerűen tényleg jobb az elérésetek? Jobb az elérésünk. Nőtt is, gondolom én, de nem biztos, hogy a drogfogyasztók száma nőtt, nem csak drogfogyasztókkal foglalkozunk, hanem mindenféle fajta szenvedélybeteggel. Alkoholbeteg, viselkedésfüggőség, gyógyszerfüggőség, tehát ezen az ollón is nyitni kellett, hiszen nem csak kábítószeresek vannak, hanem másfajta szenvedélybetegek is. És ennek is köszönhető az, hogy ennyivel nőtt a klienseink száma. Annak is, hogy egyre többen ismernek bennünket, azért működik egy Facebook oldalunk, most már ott van a Drogambulanciának a honlapja, minden olyan meghívást, ahol lehetőség nyílik arra, hogy a drogambulanciáról beszélhetünk, ott vagyok, mert fontos, bár most már néha úgy érezzük, hogy megteltünk, de még mindig érkeznek. És ez egyébként öröm számunkra. Milyen klienskörrel dolgoztok? Tehát, hogy itt mondod, hogy jó sokan, tehát, hogy már idén 88 új ellátottatok van, de hogy mi az, amit ti tudtok velük csinálni? Vagy hogy mi történik ott? Pszichiáter szakorvosunk van. A belépő hozzánk, kivéve az alacsony küszöbű ellátásunk, illetve a közösségi, a magas küszöbű szolgáltatásunknál a pszichiáter szakorvosi vizsgálata a belépő hozzánk. Tehát gyógyszert is kaphatnak azok a kliensek, akiknek szükségük van a gyógyszeres gyógyulásra. És miután megtörtént az állapotfelmérés, a pszichiáteri állapotfelmérés, ott vannak a mentoraink, pszichológus, klinikai szakpszichológus, lesz hamarosan a Dani Tiborjú addiktológiai konzultáns, aki maga is tapasztalati szakértő, a Berni mentálhigiénés szakember, Anna, ő pszichopedagógus, szociális asszisztens, illetve mentálhigiénés kollégáink vannak, azt hiszem a pszichopedagógus mondtam.
és van szociálpedagógusunk is, ő most a kisbabával van otthon, de nem sokára ő is visszajön, és ezek a kollégák veszik át utána a klienseinket. És egy folyamatos mentorálási folyamat kezdődik el. Mi végezzük az elterelést is. És ez a szám okozhatja ezt az emelkedést az is, hogy az eltereléssel is mi foglalkozunk. Kicsit beszélsz erről, hogy mi ez az elterelés? Igen. Azokat, akiket csekély mennyiségű bármilyen kábítószerrel a hatóság elfog, rajta üt, hogy mentesüljenek a komolyabb büntetés alól, felajánlják számukra az elterelés intézményét, amit Borsod-Abaúj-Zemplén megyében nálunk végezhetnek el a kliensek. Ez egy fél éven át tartó mentorálási folyamat, ami, hogyha jól működik, akkor többször megkérdezték már egyébként, hogy van-e hatásossága. Igen, hogyha azt jól csinálják, és valóban egy önismereti folyamat zajlik ott, akkor igenis, hogy van hatásossága. És ezt nem csak mi mondjuk, hanem azok az elterelős kliensek is, akik hát először nagy délrendúrral jönnek be hozzánk, mert hogy hát ő csak elszívott egy füveszcigit, elkapta a rendőr, és akkor neki most ide kell járnia. És nem egy olyan kliensünk van, akik végül elmondják, hogyha ez nem történt, tehát hogyha őket kötelezően nem küldik el, és tőlünk nem kapják azt a fajta ellátást, amit kaptak, lehet, hogy már nem élne. Mert nagyon sok esetben azért úgy első interjúnál azt mondják, hogy hát ő csak egy füveszcigit szívott el. Aztán kiderül, hogy nem. És az elterelésnek azért is van létjogosultsága, mert a kristályfogyasztó klienseink száma most megugrott. Jóval többen vannak, mint a marihuánát fogyasztók. Ha ők kötelezően nem kerülnének be hozzánk, nem kellene kötelezően jönni hozzánk, akkor lehet, hogy jó pár év múlva eszükbe jutna, hogy valamit csinálni kell, csak akkor az már régen késő lenne. Így viszont még időben el tudjuk csípni, illetve ők is el tudják csípni ezt az egész folyamatot. Úgyhogy nem is tudom, hogy hol mondtam már, hogy bárcsak az alkoholt nagy mennyiségben fogyasztók számára is, akik mondjuk az úton rendbontanak, többször előfordul, vagy családon belül erőszak alkohol miatt. Tehát az ilyen kirívó esetekre gondolok, nem arra, hogy valaki egy hétvégén kicsit többet iszik és kóvályog, és akkor elterelés. De ha ezeknek az embereknek is kötelezővé tennék az elterelés intézményét, lehet, hogy ez az ország nem itt tartana, és lehet, hogy jóval kevesebb alkoholista lenne, vagy időben meg tudnánk állítani azt a folyamatot. Mert azt azért, akik szenvedélybetegekkel foglalkoznak, nagyon jól tudják, hogy nem biztos, hogy a kábítószer a legnagyobb probléma ebben az országban, hanem az alkoholfogyasztás, amihez a fiatalok is hozzá tudnak jutni. És a fiataloknál az alkohol mellett a különféle nyugtatószerek szedése az, ami komoly problémát jelent, főleg a lányoknál, hiszen a szülőknél azért ott megtalálható a Frontin, Xanax, a Rivotril. Hát, hogy az orvos felírja nekik. Mi orvosunk már nem. Tehát, hogy azért a felelőssége gondolkodó pszichiáterek azt mondják, hogy nem kell akkora adag Frontint szedni, hanem helyette esetleg valami mást. Tehát, hogy a szülők táskájában, vagy a nagyszülők táskájában ott lapulnak ezek a szerek, és a fiatalok könnyűszerrel hozzájutnak, és alkohollal keverve tudjuk, hogy milyen hatása lesz. A döbbenet pedig az, hogy a fiatalok nincsenek tisztában azzal, hogy amit csinálnak, az mennyire káros. 2023-ban, miután azért az ESPAT kutatás, a 2019-es az megmutatta, hogy hát nem állunk jó helyen, és hogy designer drogfogyasztásban mondjuk a magyarországi 9-10. évfolyamosok első helyen szerepelnek, akkor azt mondtam, hogy ki kell nyitni a drogambulancia ajtaját.
levelet küldtem a miskolci és Miskolc környéki középiskoláknak, hogy várjuk őket nagy szeretettel be oda hozzánk a drogambulanciára. Egy nyitott intézmény. Így van. És egy ilyen 15-20 fős csoportok érkeznek is. 2023 tanév eleje óta már most tavaly év végén számoltam, akkor több mint 1000 diák járt nálunk, most már egy kicsivel több, és elképesztő, hogy amikor megérkeznek, szorongva jönnek, mert nem tudják, hogy hova érkeznek. Végig vezetjük őket a drogambulancián, megmutatjuk nekik, hogy mit találnak, itt kollégákkal megismerkedhetnek, és utána a kollégáktól kapnak egy prevenciós előadást, ami hál' Istennek nagyon jól működik, mert visszamennek az iskolába, és akik nem tudtak eljönni, nekik, tehát kortárssegítőként kezdenek el működni, nekik kezdik el mondani, hogy mit hallottak. A másik pedig, ami a döbbenet, hogy nincsenek tisztában azzal, hogy amit csinálnak, az mennyire káros. Biofűről azt gondolják, hogy egészséges. A Xanax, vagy a Frontin, vagy a nyugtatók szedéséről nem gondolják, hogy káros, hiszen szedi anya is, hát attól nem lehet baja. Az alkoholfogyasztás és a kábítószerkeverés, és tehát olyan dolgokat mondunk el nekik, amit nem arról próbáljuk őket meggyőzni, hogy te ne kábítószerez. Füvezni biztos jó, már akinek, de hát lehet, hogy nem éri meg hosszú távon. Az alkoholfogyasztás meg aztán végképp nem éri meg hosszú távon. És nézzük a fiatalok arcát, amikor tartjuk ezeket az előadásokat, és látjuk az arcukon a döbbenetet, hogy amikor kitisztul a feje, és rájön, hogy úristen, hát én ezt csinálom már nem tudom mióta. És nem csak az ő arcukon, hanem a pedagógusok arcán. Nem egy iskolában azt mondta akár az igazgató, akár az osztályfőnök, hogy az ő osztályában nincs probléma. És igen, akkor ezt sokszor találkozunk mi is. Mindig csak annyit szoktunk mondani, hogy jó, akkor nézze a gyerekek arcát. Aha. És a végén oda jön, és azt mondja, ő nem sejtette. Nem is gondolta. Nem is gondolta. Így van. Igen. Nagyon érdekes, mert hogy mi is úgy szoktunk tartani foglalkozásokat, hogy bent van a pedagógus, és akkor először ilyen kétkedő fogottak, hát de hogy akkor a gyerekek nem fognak beszélni. Mondom, dehogy nem, hát ugyanúgy beszélnek a gyerekek, sőt, tehát örülnek, hogyha nem tabusítva van valami, hanem hogy nyíltan tudnak erről beszélni. Nem tudom, hogy akkor ez nektek is hasonló tapasztalatotok van? Először mi tartottunk attól, hogyha bent ül a pedagógus, akkor a gyerek lehet, hogy nem mer majd megnyílni. Volt is egyébként olyan, de a pedagógus, amelyik észlelte, hogy egy kicsit zárkózottabbak a gyerekek, kijött. Tehát elhagyta a termet, és utána megnyíltak a gyerekek, de a legtöbb esetben, ez egy alkalom volt, a legtöbb esetben bent ül a pedagógus, és a pedagógus számára is jó, hogyha hallja ezeket. Abszolút. Hiszen aki ezzel nem foglalkozik, ő számára nem annyira egyértelműek a jelek, mint azok számára, mi számunkra, akik nap mint nap látjuk mindezt. Akárhányszor elhívnak előadásra, ott azért egy pár mondat erejéig el kell, hogy mondjam, és a kollégáknak is, hogy mire kell odafigyelni. Nehéz ez, mert a pedagógus bemegy a tanterembe, ott ül 35 gyerek, hát azért vannak intőjelek, és remélem, hogy oda is figyelnek arra, amikor már Juliska a nem tudom, hanyadik órája alszik, nem biztos éppen, hogy azért alszik, de akkor is az már egy intő. Így van. Én azt gondolom, hogy itt a szülőknek van hatalmas felelőssége. Igen, és 13-14 éves gyereket nem biztos, hogy el kell engedni éjszakai szórakozóhelyekre, vagy ha elengedte, akkor maradjon fenn éjszaka és nézze meg azt a gyereket, hogy érkezik haza, mert az a szülő, aki ismeri a gyerekét, ott látja, hogy valami nem oké. Tehát látja, hogy valami miatt megváltozott. Nem biztos, hogy kábítószer az, de ha már a gyerek megváltozott és rossz irányba, akkor ott az már egy intőjel szerintem,
amire oda kellene figyelni. Most így eszembe jutott ez a kérdés, hogy mi a legfiatalabb kliensetek, hány éves? 11 éves volt a legfiatalabbi kliens, ő kábítószer használata miatt került hozzánk, tovább irányítottuk őt a pszichiátriára. Szóval ő volt a legfiatalabb, a legidősebb, ő 70 év feletti egy hölgy, aki az alkohol problémája miatt fordult hozzánk. Ő már most egy olyan 5 hónapja egyáltalán nem fogyaszt alkoholt, csoport van a számukra, amit Tibor tart nekik, és nagyon jól működnek ezek a csoportok, úgyhogy és van még egy legidősebb, ő egy férfi ember, ő 70 év feletti, ő mindent is fogyasztott, és azért került hozzánk, de ő elterelősként jött. Aha, küldték. Igen. Rájöttem, hogy beszélgetünk, most már úgy nagyjából látjuk, hogy mit csináltok, de egyébként hol vagytok helyileg? Tehát, hogy lehet titeket megtalálni, vagy egyébként hogyan lehet hozzátok eljutni? Tehát, hogy valaki csak besétál, vagy ugye küldik, ez most már egy oké, de hogy... Be is sétálhatnak hozzánk, egyébként most már időpontot adunk, de ha besétál, akkor elmondjuk neki, hogy mikor jöhet hozzánk. A Csabai kapuban vagyunk, a Semmelweis kórház oldalában, a Bottyány János utca felől lehet hozzánk bejönni, nem kell bemenni a Semmelweis kórházba, tehát teljesen biztosított az anonimitás. Ez ott az STK melletti utca. Így van, rögtön az első kapu, ahol a vérvétel van, a másik oldalán vagyunk mi. Telefonon tudnak bennünket elérni, a Facebook oldalunkon tudnak Messenger üzenetet írni, az rendszeresen megtörténik egyébként, hogy Messengeren érdeklődnek, e-mailt tudnak írni, úgy tudnak érdeklődni, de be is jöhetnek hétfőn és szerdán 7:30-tól 3:30-ig vagyunk, kedden és csütörtökön 7:30-tól este 6 óráig. Pénteken nincs ügyfélfogadásunk. Értem. És jól értettem, hogy van támogatói szülői csoportotok is, vagy ilyen hozzátartozói csoport? Igen, most már 4 hozzátartozónk van, csoport még nincs, ahhoz szeretnénk, hogy elteljen egy kis idő, még azok a szülők, akik bejárnak hozzánk, ők is egy kicsit megmelegedjenek. Akklimatizálódjanak a helyzethez. Így van, és akkor utána szeretnénk a csoportot is elindítani. A szülőkkel való foglalkozás is egy új dolog nálunk. Bárki, aki bekíséri, jellemző egyébként, hogy nagykorú függőket bekísér vagy anya, vagy nagyszülő. És nekik ott felszoktuk ajánlani, hogy ők is jöhetnek, de ha nem is akarnak jönni, akkor ott rögtön az egyik kolléga, amíg a gyerekkel foglalkozik az egyik kolléga, a másik kolléga leszokott vele ülni, beszélgetni. Értem. Kiknek ajánlod, vagy melyik azok a pontok, amikor azt mondod, hogy na, akkor már érdemes titeket felkeresni, hogyha mondjuk most akik hallgatnak minket, milyen tanácssal tudsz nekik szolgálni, hogy mire érdemes odafigyelni, amikor azt mondod, hogy na jó, hát akkor talán hívjuk fel a drogambulanciásokat. Jó, múlt korábban kérdezte meg egy fiatalember tőlem, hogy mi számít alkoholizmusnak, hogy mikortól kell odafigyelnie arra, hogy ez már nem oké. És itt a száraz novemberre tudok visszatérni, és az tényleg egy jó dolog. Én azt mondtam neki, hogy nem muszáj megvárni a novembert, de hogyha egy hónapot kibírsz anélkül, hogy alkoholt fogyasztasz, vagy ha 2 hetet, tehát ha el is mész bulizni, de nem fogyasztasz alkoholt, ha ezt kibírod minden gond nélkül, akkor nincs gond. Ha már azért ott motoszkál a fejedben, hogy hát jó lenne elmenni egy hétvégi buliba és inni, akkor ott már azért úgy el kell gondolkodni azon, hogy valami nem oké. Úgyhogy ez jó kérdés, meg nagyon nehéz felismerni azt a pontot, főleg egy függőnek. Igen, mert hogy most gondolkodok én is, hogy már teljesen más egyébként így a szerfüggőségeknél, más a viselkedésfüggőségeknél gondolom. Így van. Hát viselkedésfüggő egy kislány volt bent nálunk, aki már olyan módon űzte a számítógép előtti ülést, nem ment ki enni, és bepisilt. Tehát, hogy ez már azért elég extrém. Elég, így van.
Én azt gondolom, hogy amikor már nem mi irányítjuk önmagunkat, hanem az a szer irányít bennünket, akár a dohányzás, hogy úristen, na most nekem fel kell kelni, és azonnal ki kell mennem rágyújtani, akkor azért ott már fel kell kapni a fejünket, és jó időben elkapni, mert hogy nagyon jól tudod te is, hogy hozzászokni valamihez, az is egy folyamat, nem egyik napról a másikra leszünk függők, de leszokni róla, vagy nem leszokni, de leszokni róla, az meg jóval több idő. Igen. Timi, én nagyon szépen köszönöm nekem, hogy itt voltál, és hogy kicsit információval láttuk el a hallgatókat. Remélem, hogy mindenki számára hasznos volt, és fognak titeket keresni, hogyha úgy ítélik meg. Úgyhogy köszönöm szépen. Én köszönöm a lehetőséget. Minden jót kívánunk mindenkinek.